Sziasztok! Ebben a videóban ez egy videós videó. Reverse videó. Szóval telefonon játszok, ugye már kiraktam egy olyat, hogy legyen videós a reverse videó. És lett reverse videó. Megmutatnám, hogy milyen cuccaim vannak. Bow, RPG, Sniper, ugyebár alapcuccak. Ja. Hiányozik már még sok dolog, de ezzel így elégedhető vagyok. Ezt kikapcsoljuk. És szeretnék menni egy play duplakat. Rankedet nem tudok menni, picsába. Kettőt menjünk. 1v1-et szeretnék, srácok. Ha nem probléma. Szóval 1v1. Mondjuk azt, hogy jól tudok játszani. Jól. Szóval lenémítottam a játékot. Így azt hiszem jobban hallani. Én hallom viszont. Aréna. Csak az aréna. Ne lesz. Bazd meg! Nem baj. Legőrzőzök. Itt nem jó knife. Itt most nem lehetünk knife-olni. Csak knife-olni. Sokat knife-oltam már. Előző borítóképem knife volt. Persze autósotos vagyok. Miért ne? Ős autó. Ezt nem látta senki. Ezt nem látta senki sem, szóval... Köszönöm. Többjünk oda egy ilyet. Tudom, hogy nem megy bele, de I guess. Boom! Bam, bam, bang! Thank you. Kurva jó. Így videón kívül sokat farmolgattam. Mintha erről lett volna egy videó. Azt hitte, hogy le fogom azt használta a katonát. Ugye? Fantástik! Mondom, minek választott a tesókám ezt a pályát? Ezt meg én sem tudom. Várjál, itt eldobom molotovot. Kicsikét messzebbre. Most. Minek kellett ezt a pályát választani? Figyelj. Is kell belészebezzek. Boom! 150-es. De jó. Ez mi? És elverek egy számítógépeset? Ez komoly lenne. Videóval elverek valakit. Itt még sosem csináltam. Egy videóra vettem. Reverse-ot. Másikat pedig meg majdnem. Harmon vízszirkes. Nem baj. 50 HP volt. Nem baj. Anyádat izéljed. Anyád. Annyira sok segíteni. Ledogolsz ezet. Jó van, menjél már. Innen ember. Já, akkor jó, mégiscsak ilyen dolgokat kell hozni. Ledegőrzőzik a rohadék geci. Csak degörst tudj bemelni. Mi van? Mit akarsz? Faszapó. Boom. Jó. Easy. Ki tudja, lehet, hogy most is fog járni. Ezt nem tudom. Szóval nem easy. Nem volt easy. Egyáltalán nem volt easy. De ez most egy nézőmmel harcolok, akkor nem baj. De nem magyar, szóval nem nézőmmel harcolok, hála őknek.
Azt amúgy ucsaljátok, RPG-zik, vágjátok? Anyád! Belém se lőtt a... Ja! Nem baj, nem baj, nem baj, nem baj, nem baj. Hát nézem csak meg valamit, rácok. Nincs itt már a izé? Azért van. De van itt. Ezért kell az arénába. A dockon még kell egy párat. A kasztassion meg a crown ugyanennyit mentem. Jó. Play. Meg 1v1-et megyek. Csak 1v1-et megyek. Folyton 1v1-et fogok menni. Vagy 2 és ott fogok menni. De azt szerintem egy másik videóba próbálom ki. Na. Fan click chicken. Ott van amúgy jobb alól chicken bang, látjátok? Itt van kattintok, itt van szóval látjátok, itt chicken bang, bang, chicken bang. Amúgy ezért tudok mutatni én. Ez komoly. Oh my god, itt számol visszafele. Aréna, arra szavaz ma. Aréna. Ne. Azaz! Megsztudsz, terülbocs, vakitongos. Nem tudom most mi a fasz mondtam. Lehet, hogy kések. RPG-zik? Nem. Sniper. RPG-zik a rohadék. Csak én is RPG-zik. 50-es AP-ja. Nekem is amúgy. Bazzeg! Jó, Jó. Szétautózom a fejét. Skap, tip, tubadi, back. Wakiti, back. Stop, tip, tubadi, back. Wakiti, back. Tip, stop, wakiti, back. Wakiti, back. Anya, belém se sebzett, pate, de amúgy 42-es szóval. Hékás. Héka, békás. Halló. Nagy már egy szarházi kisköcsög elverjen engem. Azért mondom. Mi van? Noob vagy? 45-es vagy, noob geci. Mennyit ide jön, figyel. Most nem oda megy. Ott van jobb oldal. Autósod. Bi, csicska, bi. Bekapcsoltam a hackmódot amúgy. Jó van, hallod, ha ide jön, megbaszom. Tip-top, stabadó-wap, wakitino-wak. Stip-stop, stibadó-wak. Anya, hogyan szebzett belém 50-et? Jó, már nézem ki a HP-mat is amúgy. Jó, legyen meg 50 feliratkozó és live-bolni fogjuk ezt a szart. Live. Amúgy mindjárt meghalok. Na majd leverjen ezek friss faszokó. Azért mondom. Hát nem már, nehogy leverjem. Megkaptam a jeges izét a sniper. Azért ez komoly. Na, megint meglátom. Jó, és csak ott fog kijönni. Nem baj. Ha menj ma innen mindjárt! No scope-olda! Kétszer öltem meg! Patte! Putti! Yeah. Nem tudom. Az komoly. Menj ma innen! Bolondka. Jó, azt lehet, hogy ő nyerte. Jó, azt ő nyerte. De hogy? Hogy? Pate, geci. Az lehetni. Azt sokat jönni mindig. Hol van? Ott van. Csicska!
Rematch? Azt hittem, rematchelünk, te faszoló. Van passzom. Kaptam egy halálemótot. Halálemót. Tik-tok, tik-tik-tak. Wakipidótak. Chicken man, kalalakamo. Sniper hitboxom. Azt írja, hogy ez itt ez a chicken, hogy nem jó a sniper. Tudom, jó a sniper, képzelje. Kurva jó a sniper. Majdnem levert azért jó volt ez a kölyök is amúgy. Ne random legyen már. Ugyanvele megyek. Ugyanúgy vele megyek. Jó, most ezt még lekésem a picsába. Ugyanúgy. Megvan. Késülök most. Megvan a fasz. Ott volt. Hol van? Azt hiszek, hogy noob vagyok, az meg pedig sniperem van most már. Benémszem, ez meghalok. Mi van, most rematch csináltunk amúgy? Nem ment rá a rematchre. Faszom. Jó van, ez most tűnjött. Nem baj. Szóval akkor. Sniper. Daggers. Nem, inkább leborva. Nem. Fasz neked! Nem bírsz várni! Választottam ki a fegyvert. Te geci. Na, bocsánat a csúnya beszédért. Na, felnőttük még engem, na. Biztos. Milyen bazeg, bekapcsolt a rekmódot? Ne elveszítetted a winstreaked. De már! Héka! He! Na, állítom a felvételt. Csőztek. Ja, de megöltem egyszer. Bekaptál. 80 szintű vagyok. Oh my god. Ezt vettem amúgy. Lehet, hogy videó elejétől amúgy 80 szintű voltam, de figyelj. I guess. Anyád! RPG-s köcsög! Fú, de nem szeretem akkor RPG-t. Ezt ide figyelj. Azért én nem tudok RPG-zni! Faszafó! De ezt most ő nyerte amúgy fix. 4-1-re elvert most. Amúgy nem. Tényleg el kell. Az a legjobb. Bezabó. Boom. Na minden, én is tudok RPG-zni ám, macskos. Majd ma. Annyit? Sétál. Majdnem. Faszapó. Ezt nem nyerem meg. Egy analfabéta faszapó geci vagyok. Lehet, hogy most tényleg az vagyok, de... Hátrafelé is kéne nézni.
Menj ma innen! Csicska, sálálálála. Play again. Play. Egy. Másokkal szeretnék menni. Menj ma innen! Lép ki! Menj ma innen. Eltelefoltam. Szóval ezek vannak meg nekem. Spear amúgy ez nem van LP. Kitróbáltam már. Kis, meg ráncfűrés láttátok, meg molotov, igen. Na, ezeket szoktam használni. 50-es. 150-es. Figyelj. Meghalt? Megállom módom is, hogy menni. Amúgy. Kilépett? Biztos meg kilépett. Takintunkinta. Ué, pi, ki, piki, piki, ki. 22 ezeres winstreakes. Tesó, 5 csaló, hello. Hát, 22 ezeres, tesó. Annyit ölni. Menjetek ma. Foszba. És megy a felvétel? Megy. Halljátok? Nem, inkább ne halljátok. Arena. Arénál az a 20-as, tesó! Easy win! Ha csak nem hackerekkel is találkoztam már. Képzeljétek el, olyannak találkoztam, aki repült össze-vissza. 2v2-t mentem az egyik barátommal, és össze-vissza RPG-zik a faszapó. Nem asszaultozik, hát akkor ez... Lehet, hogy elvert. Figyelj! A volt a legjobb fegyver, ha tudtátok. Jó. Egy winstreakem van. Ó, hát ennek biztos nem fog örülni, hogy én most... Kaszapó. Hogy nem kapja amúgy a hitet? Vágjátok? Na, végre kapott most már 50-est. Erre fog jönnöm. Magyar 0-0 XD, magyar vagy. XD, magyar. Ahogy olni fejezeket lő. Azért lehet meghalni. 50-es AP. Neki is 50-es amúgy. Nem, most van neki is. Neki 50-es. Anyád, ezt most veszítem! Mert geci autósik! Jól megmondta, autósik. Jó van. Azt hittek készelni fogok. Nem. Leautózom a fejét a soldéknak. Anyád! Egy noob elver. Egy noob. Gecis noob. Jó van, anyád. Gyere ide. Hol van? Mit hagyni? Én is tudok így játszani. Csicska. Viszont amúgy most levalverezni fogok, képzeljétek el. De azt mondom, hogy most onnan fog jönni. Faszopó!
Anyám! Nem láttam amúgy. Sorry. Sorry, srácok, de most pisztolyan megölt egy noob. Pisztolyozik. Amúgy fix nem magyar. 0-0, bárki. Még ennek a faszapó. Hogy nem kapja a hitet? Ja, de kapta a hitet, csak ott vagyok. Csak nekem nem így ki, én pac vagyok. Csöcskös, minden fasza? Mi faszakkal tudom csinálni? Gyere le! Legyőzött! Hallod? Hogyan lőtt meg? Rematch. Gyere, én match. Gyere. Jó, nem vele leszek, lép ki. 10 kulcom van. És amúgy semmire nagyon nem gyűjtök. Például talán crossbow-ra gyűjtök. Talán crossbow-ra most már. Crossbow is amúgy egy jó fegyver. Csak még itt menősködik. Jó, most megállítom a felvételt, és mindjárt jövök. Szóval elsőnek is meg szeretném mutatni, hogy én mikkel szoktam játszani. Reverse, ezeket a játékokat, amiket én most mutatok. Itt nem, ezeket a barátokkal szoktam amúgy játszani. Meg ez, ilyen játék, Steel Ability-tal is szoktam játszani, meg a Grow Garden-nel. Be a Lucky Block-kal. Ilyen játékokkal szoktam játszani. Lassítsd le a felvételt, mert lehet, hogy gyorsan görgetek, de milyen jó. De azt hiszem most, amivel szokok játszani, az nem más, mint az. De szerintem a 22 perces videó is elég lesz, szóval. Sziasztok, hát akkor ennyi lesz a videó. Mára. Nagyon menen hál a hajam, kurva jó. Hát így. Császtok! Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, császtok! Várjatok, egy jó intro. Császtok!